when I met you in the summer, to my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now. Sziasztok! Most hol is vagy, a farmon? Jó, a farmon vagy. Akkor most is kezdjünk egy kis Empty a Daisy-t a Deepland szerveren, vagyis a DL szerveren. Most nem úgy kezdem, hogy kezdő cuccokkal meg minden, hanem már vannak cuccaim, perpé van egy AKM DMR, egy kis kaja meg pia, bandage, painkiller és a többit meg gondolom tudjátok. Nem hiszem, hogy nagyon el kellene magyaráznom. Vagy majd lehet, hogy a videó közben egyszer meglátjátok, hogy mi mire jó. És akkor most lootolgassunk is egy kicsit. Rosszok. Ja, egyébként ami rajtam van táska, az a Coyote Backpack, az a 60 férőhelyes, azt hiszem, igen, az a legnagyobb táska. Na bazd meg. Nézd, szopjatok már le! Milyen köcsökség már ez? Ti geci. Pusztuljál éhen! Na. Akkor is keressünk loot helyeket. Mármint dolgokat, meg majd keressük meg Brandont. Ja igen, még azt is elmondom, hogy van DL rendszer a szerveren, láthatjátok ott fönt a DL pontot. F3-ba hozhatjátok elő a menüt, és itt tudtok hasznos dolgokat venni. Fegyverektől elkezdve gyógyszerekig, italokig, meg perpil az autó dolgaihoz dolgokat. Például járművet nem lehet venni, régebben lehetett, de ez túl nagy adottság lenne, könnyű lenne. Szóval szerintem azért vették ki, tök mindegy, jó lesz ez így. Akkor annyi az egész, itt a vételnél gondolom tudjátok, hogy például beírjátok ide az egyest és megveszem. Én most nem veszem meg, mert nincs rá szükségem. Nézzük is ki. Brandon, nézzük is hol van a térképen. Aha. Yeah. Na, itt egy gazganiszter, meg egy térkép. Igaz, már térképen van. De az eszközöket. Az eszközök nem foglalják a helyet, kivéve a Night Vision meg az Infra. Na, akkor ott van még egy gazganiszter, de arra már nincs szükségünk. Egy autót kéne keresni. Óra meg egy assault pack, nincs szükségünk. Főleg úgy, hogy már Coyote backpackünk van. Neked? Jó van, hát bemész arába, hogy te is szerzel egyet. Civil ruha, az nem kell. Csak mindenben van AK, ez se kell. De DML-t bemutatom, hogy milyen. Per pillanat, ilyen. Elég jól néz ki. Így. Jaj. Hol a zombi? Ott egy. Hát az nem modellezett zombi. Slenderman. Elbasszod. Ezek egymásba akadtak? Ne! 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 Jézus Krisztus! Úristen! Úristen, Brandon! Mi van? Hát én veszek egy medikitet DL pontért. Vegyék. Hallod, keci? Hát ezek a zombik nagyon retardáltak. Majdnem megöltek. Nem menjenek már. És veszek Igen egy. is. Ja. Hát beszarsz. Várjál, ez működik itt? Azt hittem. Na, akkor gyógyszerek. Menj itt. Egy. Jó. Oké. Medikit használjuk is el. Jó. Elég lesz ennyi most így vérbe. Szerencsére most nem vérzünk. Erre való a bandage. Na. Folytassuk is a lootolgatást, per autókeresést.
Idő után, amikor itt FPS-nek van nekem. Na, nézzünk erre. Mi van erre? Nincs itt semmi? Nincs itt semmi. Kereket kéne keresni, meg motor, minden tökövet. Jó lenne találni. Cseten aztán mennek ám a jó dolgok. Istenem! Jó, mindegy, hagyjuk ezeket. Az ilyen polárgeciktől ki van a tököm, mindegy. Na, megint egy gázganiszter. Ott is van egy basszus. Múltkor meg egyet sem találtam. Nem mondom, de benzinkúton feltöltjük. Jobb lett volna úgy kezdeni, hogy autó is van. Nem akarsz elfutni Las Venturasba? Oda futok. Ha, látom, ott futottam. Ott egy térkép megint. Jaj, ott egy painkiller, azt is elhozzuk. Hát a szükségünk lesz rá. Ha ilyen nagy resztkódás vagy valami baja van a Cháveznak. Szóval jól jöhet. Bármikor, bármi jól jöhet. Kivéve egy másik ember, aki itt van. Remélem nincs itt senki. Hát csak nincs. Perpil. Fent van a kedves kis múmus barátunk. Ne. Meg a Pipó. Hát mondhatjuk, hogy ez egy szerver bemutató is, nem? Hát, De át tudom csorni a bicajt. Mi a... mondjuk azt, hogy nem tudom elvinni a bicajt. Na. De hogyha szerver bemutató lenne, akkor normálisan a dolgokat is be kéne mutatni. Nem? hát jó. Jól van. Megint egy a South Park, de nem, ott egy painkiller. Hol van ott? Keresni kéne már egy járművet, amivel elmehetnék Brandonért. Azt is én 15. vagyok. Te? 19. Na basszus. Hányan vannak? 35. Voltak már fönn többen is, volt már 60 player is, szóval jó itt dézizni. Jó ez. Szeressük. Hopp, ott egy bobcat. Remélem nincs felrobbanva. Megvesszük bele a dolgokat, hogyha nincs. Ah, persze nincs. 4 kerék kell bele, bazd meg egy motor. Brandon! Felezünk egy szépet? Megint. Hát de így igazságos, te is tudod. Hát jó, neked van, hogy 3000 diákod. 4408. Akkor még több. Jó, akkor te megveszed a 4 kereket, én meg a motort. Szóval átküldesz 200-at. Én addig megveszem a motort. Meg azt a 4 kereket. Opa. 200 diákpontot? Ugye? Jó. Hogy ez a 4 kerék. Ahogy most elbasztam. 4. De persze a cuccokat nem csak DL pontért lehet venni, mert kereket meg motort azt is lehet találni. Elég gyakran Blueberry-be szoktam találni. Meg a toolbox az persze a javításra való szerszámos láda. Akkor még úgy van nálam gázganiszter, beszarsz. Dik F11-en mi a faszomat csinálok? Á, jól van. Ja, tudom mit csinálok, Fraps. Na bazd meg. Ha mindig leszarom. Megyek érted. Majd a gázganisztert hallod? Föl kell tölteni a benyomottan. Ja. Ó, FPS van.
oh. Aj, bazd meg. Hopp. Drift. Hol vagy? Itt vagy? Gyorsan gyere. Corlas Venturas, vagy... benzinkút. Ja, fontos dolog, amit el akartam mondani. Vagy gyűjtötök 20 000 DL pontot, vagy 2000 forintért tudtok venni hákút, amit kedves Attila barátunk mappol meg. Szóval 2000 forint vagy 20 000 DL pont. Egy kurva jó hákú. Egy hónapig. Nem? De. Azt hiszem, hogy azt megint kell fizetni 2000-et. Védesz? Van fegyód? Nincs. Na bazd meg. Egy M4-em van. Nincs az először. Hát nekem akám van, nem tudok adni ezért M4-lőszert. Hopp, medik itt. Aj, de jól jön. Egy morfiumot is elhozok. Hát, ha valami baja lenne a Cháveznak. Na, ja, föl van töltve? Jó van. Várjál. Ja, lelőttem. Ez majdnem egy tárat belebasztam, de Kösz. nem baj. Nem tudom még mennyi kell bele, de mindegy, ennyi elég lesz. Váltunk. Várjál. Majd itt ne szedjen ki. Hát hozzá magaddal. Milyen a liszpeked van? Na gyere. Gyere, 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 gyere. Ne szórakozz már velem, hanem gyere már. Na, bassza meg. Hopp. Csak is ezért a videóért egy külön intrót kell csinálni. Na, basszus. Ami menőt. Ja. Szóval, hogy látsz valami loot. Ott egy painkiller. Fölveszed? Minek az? Minek az? Hidd el, jó dolog az. Na. Keressünk valami. Vagy ne csak Las Venturasba legyünk, nem? Hát ne. Menjünk De- másmerre is. Ha? Nekem nem kell bemenni a rába. Neked? Ha menjünk egy areált. Aztán meghalunk, akkor vége, ha nem, akkor is vége. De igaz, miért erre jövök, ha areába kell menni? Jól adja a driftet, geci. Ajjajjajjaj. Valaki nagyon próbálkozik. Parkoló, azt gondolom. Azt szokták védeni. Aztán pár... Ja. És megint miért erre jövök? Császtok cigánya! Na mindegy. Akkor menjünk arra? Ja, de nem fentről lőtek. Igen? Aha. Téged meglőttek amúgy? Nem. Engem se. Várj, még egy medikitet elhasználok, jó jön. Na. Egyébként nem sebezte le az autót annyira, 7%-ot vitt le. Ja. Na bazd meg. Egyet-kettőt lőtt belé, csak. Nem tudom, de egy kicsit leparázik az ember. Nem? Ja. Oh yeah. Ó, bocs. Mi? Bocs. Véletlen izét leállítottam. FPS nézed? Bazd meg. De menő itt. Kedve. És itt de kemény, asztalon. Jó. Lóhugyat nem látok itt. Mondom én. Na jó. Akkor arra a drift. Bedriftelünk? Hol menjünk be? Hátul betörjük? Aha. Hangárokat én átnézem. Átútolod? Aha. SF nagy útra nem mennék, mivel lehet, hogy DMR-eznek. Ja, ott a ide. Hídnál? Mindjárt figyelj, én is itt Talán snipereznek. DMR-t előkapom, azt megpróbállak védeni mondjuk. Van témered? Van hát.
beugrasz, nem? Na, itt állj meg. Várja. Itt spawnol csomókor, azt imádom. Hogy itt hagyja. Na. Go. Jó. Nem hiszem, hogy vannak ott bent amúgy. Lehet, hogy bemegyek veled, azt tudod, oda lemegyünk. Jó? Csak mindegy, hogy diámenezek-e vagy sem. Akár is jó. Meg M4 is, minden jó. Eléggé feltűnő ott a Ott egy hulla. Jó helyen van. Ja, ott a túloldalt? Aha. Látom, bazd meg. Nem is Ott volt. egy tent. Utálom a hullákat nézni. Jaj, de szar itt az FPS. Jaj, anyád mennyi FPS, de szar. Á! Engedj be! Engedj be! Sok a zombi! Na, várja. Van egy infra. Ki az Ja, zombi? Alispec lent. Hol? Mi? Lent itt. Tudod, hogy kempelni szoktunk ott alapból. Ja. Nem tudom, itt még átnézegettem ezeket a dolgokat, aztán még. Aztán majd még lehet, hogy lesz több videó, vagy nem tudom. Itt egy azért. Kerék. Már nem értem, miért nem a legnagyobb felbontásba vagyok. Jó, nem izgat. Na, akkor irány. Lefele. Na bazd meg. Ne. Igen. Na látod, itt veszük használt a painkillerbe. Na, THX. Várjál. Én ide eset végigmegyek. Nem hiszem a hullát. Nem volt benne semmi. Tudjuk ja. Ez a kocsi tegnap óta itt van. Láthatod? Mi a Moonbeam? Az nem. Egyszer felrobbantották. Meg egyszer én is. Nézzünk le. 3 kerék, egy motor. Egy rakéta. Azt hiszem az az, de akkor nincs lent sem. Nem is tudom, itt valahol Te lőtték? Lőtte? Nem én lőttem. Húzzunk innen, lőttek. Ne, gyere be. Várjál, hol? Lőtt ki. Hol van? Jövök. Vársatom, hol van az egy. Jövök vissza. Lelőttek, jó van. Bent? Nem, kint. Kint? Brent, azt mondtam, Brent. Na bazd. Azt mondtam. Vagy azt mondtad. Azt hittem bent lőttek le. Fakt egy shit. Passz. Csak téged ne lőjenek le. Leszorom egyébként, elhiheted. Ott egy bobcat. Mi hol vagy? De megy. Átaidó. Jó, itt már eléggé FPS laggom van. Szerintem valahol itt legyen vége itt a dobozba itt. Na akkor legyen is vége ennek a videó résznek, szóval akkor császtok! Sziasztok!